Szövegből buborék podcastet folytatunk Szárnyas Doboz képviselőjével és Chris Ball-val. Sziasztok újra az étterben. Sziasztok. A legutóbb ugye kicsit Szentendréztünk, kicsit festőkvárosáztunk, és a hanganyag már kint van, és ma reggel jelentem, kint van már a videós verzió első része is, aztán majd szerintem holnap után jön a következő, úgyhogy lehet majd minket nézni is, hallgatni is, kinek hogy kellemes. És a következő etapunk pedig hát nem tudom kinek az ötlete volt pontosan, de hogy beszéljünk a képzőművészet azon ágáról, hogy ezt hogyan tanuljuk, ugye? Igen, hogy hogyan tanuljuk, vagy ne tanuljuk. Ugye ez az autodidakta és tanult művészet, autodidakta és tanult képzőművésznek a témaköre. Igen. Szerintem a Chris ötlete volt amúgy. Lehet. De ehhez kapcsolódva bedobhatok egy közérdekűt? Nyilván. Mielőtt? Autodidaktasságról fogunk ma beszélni, meg hogy hogyan tanulatlan, hogyan történik ez, hogy mi is tanuljuk ezt a podcast műfajt például a Dobozzal, és meg is van az első olvasói levelünk egyébként a szövegbuborék@gmail.com-ra érkezett, amiben úgy helyreigazítunk. Helytelenül mondtuk legutóbb, tehát van ilyen, hogy építési hatóság, tervtanácsnak hívják, és hiányos benne a tudásunk. Úgyhogy az infót kaptuk, hogy tévedtünk dolgokban legutóbb, úgyhogy ezúton szeretnék minden kedves hallgatót felszólítani rá, hogyha tévedünk, vagy rosszul mondjuk, akkor legyetek bátrak, és írjatok nekünk, mert be fogunk És köszönjük mondani. Szépen az e-mailt. Köszönjük szépen. Igen. Abszolút, hát ott egy kicsit mondjuk, fel is vontam a szemöldökemet, ti most láttátok, hogy és tévedtünk. Hát egy podcast nem erről szól, tehát hogy így alapvetően az benne van, hogy tévedünk, sőt, hát beszélgetünk valamiről. Én bátran vállalom, hogy egy csomó mindenről nem tudok csomó mindent, de hát tudod, és most nem akarom bántani a kommentelőt, meg nem adja az e-mailezőt, mert tényleg nagyon jó, és várjuk a visszajelzéseket, mert ebből fejlődünk mi is, de hogy tudod, azért legyünk önkritikusak, így a szobánk homályából ücsörök be a kanapén. Mindenki olyan marha okos mindig, ezt úgy szeretem, de hát nyilván ez egy ilyen műfaj, hogy mi meg ide kiraktuk magunkat, azt akkor lehet minket dobálni. No, autodidakta és tanult tudás. Akkor kezdjünk a fogalmakkal szerintem. Így van, görög szóról beszélünk, az autos az a self, az az én, és a didasko az pedig a tanítani, ugye görög szavak, és ezt ugye tovább bonyolítja itt a mindenféle nyelvi etimológiát, hogy van a pedagógia, van az andragógia, és van a heutagógia, amit Magyarországon nem nagyon ismernek. Ugye a 70-es években rájöttek arra nagyon okos pszichológusok Ausztráliában, hogy a felnőtteket nem úgy kellene tanítani, mint a gyerekeket, hanem máshogy. És ebből lett az andragógia, amikor egyre kevesebb a tanárnak ez a személyes kontrollja, hogy a tanár személye kontrollálja a diákot, az oktatást, és ez az irány vezet a heutagógiáig, amikor már teljesen a tanulón múlik maga a tanulásnak is a hogyanja, a miértje, hogy mi érdekli őt. Ugye ez egy sokkal 21. századabb, kompatibilis irány vagy hozzáállás a tanuláshoz. És nem annyira nem egy fix rendszerrel szól, hanem egy ilyen folyamatosan változó érdeklődésről. Ugye ez úgy jön ide, hogy a autodidakta az is azt csinálja, hogy önmagát tanítja, önmagát fejleszti. És hogy azért mondtam ezt el, mert ez azért érdekes, mert Magyarországon ennek van egy picit ilyen negatív konnotációja, vagy egy ilyen pejoratív felhangja, hogy akkor te nem vagy profi, akkor te biztos amatőr vagy, akkor neked nincs, tehát hogy én már voltam ilyen szituációban, hogy valaki ezen megsértődött, mert úgy értette, hogy én amiatt bántom őt, mert hogy neki nincs képzőművészeti diplomája, holott abszolút nem távoljálló. Nem volt ez azért mindig így egyébként. Tehát egyébként most már valóban, abban tök egyetértek, hogy van egy ilyen, hogy ezt, hogy autodidakta vagyok, akkor úgy érzed, hogy összevonulnak a szemöldökök, de hogy például tök sok esetben, mondjuk a 80-as években éppen, hogy ciki volt tanultnak lenni bármiben, vagy legalábbis művészetben biztosan. Tehát, hogy azért van egy ilyen változás, szerintem, de nem tudom, ezt... Nem feltétlenül gondolom, mert nekem például nagymamám mindig ezt ismételgette, hogy csak diplomát legyen. De hogy miért, hogy ez miért jó, ezt nem derül. Hát akkor
Én meg megint, és akkor előre jelzem, de többet nem fogok ezzel most már tényleg elcelődni, de hogy ezt sem tudom pontosan, hogy van, de gondolkodjunk róla, hogy vajon hogy lehetett. Hogy ugye a tudás megszerzési, mint olyan, mondjuk, hogyha tényleg visszamegyünk az őskorba, hozzányúlok a tűzhöz, ha egyáltalán már van tüzem, jaj, forró, nem nyúlok újra. Tehát, hogy vannak a tanulás módszertannak ugye folyamatai, meg ösztönös tanulás, meg adaptív, meg egy csomó fajta, ezeket sokan gondolom már tanulhatták, de hogy miért is kezdődik egy olyan tanulás a világ történelmében, hogy már nem autodidakta módon magamtól vagy a környezetemből tanulok, hanem kialakul erre egy rendszer, az oktatás rendszere, mint olyan. Nyilván azért, mert professzionalizálódik, nem? Tehát alapvetően minél mélyebbre, minél részletesebbre belemegyünk egy tudás elszerzésébe, annál jobban van talán szükség arra, hogy ezt is definiáljuk. Aztán érdekes módon azt mondod, hogy vannak olyan területek, például itt a képzőművészetben, ahol ez gáz tud lenni. Hogy... A tanultság. Ja. Kaska. Hát én még így egy mondattal visszább, amit a Szabi mondott, hogy miért van ez, miért alakul ki ez. Ugye most már itt ilyen szempontból előre is ugrottunk a kánon témájához. Bocsánat. Ami meg egy arab, vagy héber, vagy görög szó, ez a kánon, ez az arab szó, ez mérőbotot jelent. Ugye a kánon a keresztény vallásban azok a bibliai szövegek, amiket a különböző zsinatok során a papság úgy állapított meg, hogy ezek a szinoptikus, ezek az összecsengő szövegek, ez a norma, ez az, amire alapozódik majd az egész vallás és hitélet és minden, és akkor ami nem ez, az pedig azt szépen kimazsolázták belőle, tehát az így ki lett cenzúrázva, ezek az apokrif szövegek, és ugyanezt a szót átvette a képzőművészet, vagy a művészettörténet, és ott pedig szintén van egy ilyen norma, van egy kánon, amit bizonyos intézmények, bizonyos tanárok a reneszánszban elkezdtek magukévá tenni, és birtokba venni, hogy ez a tudás, ez az érték, ez a mi etikai, esztétikai normánk, mi ezt fogjuk tanítani, ezt fogjuk tovább örökíteni, és ez lesz a művészettörténet. Tehát kicsit ez egy ilyen gyarmatosítás is valahol a tudásnak, meg a módszernek egy ilyen gyarmatosítása, mint amikor valaki szabadalmaztat egy ilyen technológiát, vagy egy elvet, hogy ez a miénk, ez a Coca-Cola, hát és senki más nem készíthet a Coca-Colát. Hát meg egy tengely. Tehát én azt gondolom, hogy én például, én el tudom fogadni abszolút, és elismerem azt, aki autodidakta módon szerzi meg a művészeti ismereteket, meg a tudást úgy összességében. Mert hogy tök oké. Tehát, hogy nem kell feltétlenül az, hogy te ott ülj. Sőt, hát sok esetben egyébként tényleg gátolja az alkotó tevékenységet, az a túl sok szabály, túl sok háttér, túl sok ilyen rendszert, ez teljesen rendben van. Ezzel együtt bármilyen fajta tudás egy koordinátorrendszert ad neked, amiben te önmagad el tudod helyezni, vagy önmagad valamilyen módon tudod pozícionálni valami ellen, vagy valami mellett, vagy valamihez képest. Tehát van valamilyen relációd a tudással, amiben te önmagad el tudod helyezni. Tehát például nem töltesz el 1000 évet valami olyan projekttel, amit előtted már 1000-en megcsináltak. Tehát ugye rengeteg időt spórol neked az, hogy kapsz valamilyen háttérinformációt, valami háttértudást. Én például rengeteget tanultam abból, hogy elmentem tanulni. Tehát, hogy egy csomó olyan infó jött meg, egy csomó olyan egyébként empirikus módon meg nem szerezhető tudás, ami azt gondolom, hogy javított a munkáimban, meg javított azon, ahogy gondolkodom, azon, ahogy tervezek. Tehát, hogy én nagyon élem és nagyon fontosnak tartom az oktatást, de persze, tehát ez is egy út, meg vannak olyan zsenik, akiknek semmilyen oktatásuk nincsen. A Basquiat például szerintem életében iskolát még nem látott, és mégis. Csak az is, szóval, hogy még visszatérve ennek az okaihoz, hogy ez miért alakult így, hogy egy oktatási rendszer, mert egyszerűen olyan szegénység volt olyan sok részén a világnak, hogy csak bizonyos városokban volt arra lehetőség, amikor megerősödött a polgárság, hogy egyáltalán ez elinduljon egy oktatás, vagy egy egyetem, vagy egy iskola, mert ott volt annyi tőke, olyan felszereltség, hogy akkor azt mondták, hogy na most, tehát akkor konkretizálódva így a képzőművészethez visszatérve, ahol mondjuk vannak nyomdagépek. Ugye ez a mai napig meghatározza azt, hogy hol lehet művészeti egyetem, hát ahol annyi pénz van, amiből annyi nyomdagépet lehet vásárolni és fenntartani, mert például litográf műhely az mondjuk 2 darab van az országban, vagy én erről lehet, hogy van több is, de ami aktívan működik, én 2-ről tudok, Képző és Vác. Uh-huh. És akkor nyilván ha valaki esetleg ezt nem értette, akkor még egy cezúrát húzzunk. Most jelenleg
művészetekről. Sőt, a képzőművészetről beszélünk. Nyilván egy orvosnak orvosegyetemen kell tanulnia, de most persze. Ez egy más sztori. De azért az alapok fontosak, nem? Tehát, hogy, vagy nem? Szóval ez egy nagyon érdekes kérdés tényleg, hogy azt gondolná az ember, hogy például a magyar oktatási rendszerben nem véletlenül tanultam én is perspektívikus ábrázolást. És akkor tanultál ilyet? Kötelező volt, persze, gimnáziumban tanultunk, rajzoltunk, nem tudom. De én így ellek. Én nagyon szerettem egyébként, meg nekem egy nagyon jó. De ez úgy tanultad, mint ábgeo, ábrázoló geometria? Vagy pedig rajz úgy, hogy vizuális kockákat rajzoltál? Hát nem tudom. Kockákat szerintem. Hát akkor látvány után rajzoltál kockát. Mert nagyon nem mindegy a kettő. Még 2 gyújtópont, meg 3 gyújtópont, lehet, hogy butaságokat beszélek. Ez ugrott be hirtelen. Ortogonálisok. Ja, de mondom, ez csak gimnázium, és ez egyébként egy biológia tagozatos voltam, szóval csak egy ilyen, valószínűleg ez a tanárnak volt a mániája, hogy ez azért érdemes. De ugyanezeken a művészettörő órákon mondjuk Ryan közlegény megmentését is néztünk, úgyhogy mindegy is elemeztük, úgyhogy, de amit akarok ezzel kérdezni, hogy azért, hogy jól rajzoljon, jól képzőművészkedjen, na most nagyon rossz szavakat használok, egy ezzel foglalkozó ember azért a legeslegalapabb dolgokkal jó tisztában lenni, nem? Kiváló a sztorid, nagyon jó példa ez a perspektíva, mert hogy a perspektívát azt ugye Európában találtuk ki, nagyjából a 15. században, 14. században, és nagyon érdekes, hogy rengeteg autodidakta alkotó, vagy például autizmussal élő képzőművészek, akik nem használják a perspektívát, hihetetlen nagy nevek lesznek, és nagyon befutnak, és nagyon felszabadító nézni a képeiket, hogy jaj, de jó, végre nincs ez a görcsös, szerencsétlen perspektívával való küzdés, ami egyrészt kínkeserves megtanulni, helyesen használni, más felől pedig egy teljes abstrakció, tehát egy teljes elvonatkoztatás. Tehát nem a valóság, hanem egy fiktív rendszer, amivel azt akarjuk sugallni, mintha mi tudnánk, hogy kell ábrázolni vonalakkal a valóságot. De nem tudjuk, mert nem lehet. Megpróbáljuk leképezni, nem? Igen. Igen, de hogy vonalakkal, tehát jellemzően vonalakkal, meg trükkökkel, tehát ilyen ábrázoló geometriai trükkökkel próbáljuk meg leképezni, amiket említettél az előbb, hogy hány enyészpont, hol vannak a ortogonálisok, hol van a horizontvonal, stb. De hát a valóságban erről szó sincs. Tehát itt van fénytörés, van a színeknek egy homályosodása, ez a sfumátum, meg nem tudom. Hát meg annyiféleképpen lehet egy rajz jó. Tehát amit mondasz például, tehát önmagában az, hogy az ember gimnáziumban vagy ad abszurdum általános iskolában megtanul rajzolni, önmagában nem problémás. A problémás az, hogy belehelyez téged egy olyan koordinátorrendszerbe, amiben hirtelen a saját rajzodat, mert a jó és a rossz tengein kezded el értékelni. És abban a pillanatban elmegy a kedved az egésztől. Tehát nem vagy olyan ügyes, mint nálunk például Hunyadi Emese volt a legügyesebb rajzos általános iskolában. Én éveken keresztül szomorú voltam, és soha nem fogok úgy rajzolni, mint Hunyadi Emese. És valóban egyébként. De és tényleg, és hogy ez el tudja venni az ember kedvét a rajztól, hogy hát én nem rajzolok olyan szépen, meg nem tudom, miközben a rajz alapesetben nem erről szól, nem cél az, hogy te tökéletesen le tud képezni azt, amit látsz. Vagy legalábbis én így gondolom. De ez nem csak annyi, mint ugye a marketing alap szabálya, hogy különbözőnek kell lenni. Tehát ha mindenki valamit csinál, mindenki valamit tanul, akkor feltűnik az, aki ezt nem tudja, meg nem is akarja, hogy wow, hát ő nem is próbálkozik ezzel. Ha meg senki nem próbálkozna ezzel, akkor valószínűleg az első ember, aki nekiállt ilyeneket ábrázolgatni, arra mondta azt a világ, hogy ő ilyet tud papíron. Vagy ti mit gondoltok? Eleve ugye az van, hogy ugye ez rendszeresen ezzel poénkodom, hogy hamarabb tanulsz meg rajzolni, mint beszélni. Tehát, hogy egyszerűen tényleg az a helyzet, hogy ez a nyomhagyásnak a módja, hogy fogod a ceruzát és rajzolsz a papírra, ez gyorsabban történik meg, mint hogy összefüggő gondolatokat, összefüggő mondatokat tudnám meghatározni. Tehát igazából ettől egyre csak távolodsz, tehát ahogy egyre idősebb leszel. És azt gondolom, hogy a túlságosan szigorú, túlságosan ilyen akademikus, de most dobjunk ilyen kifejezéseket ilyen kontextus nélkül. Szóval, hogy ez ilyen túlságosan akademikus megközelítés, az meg pont, hogy még távolabb rúg téged attól, hogy te szeress rajzolni. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy pont a rajzolás, meg a rajzolás öröme abban az esetben, hogyha te nem professzionális képzőművész vagy, te nem akarsz ebből élni, téged nem érdekel ez a dolog, hanem csak örömből csinálod, igazából
definiáljuk ezt a szót, hogy akadémia, tehát hogy az akadémiák, a művészeti egyetemek, amik a reneszánsztól kezdve meghatározták ezt a szépségfogalmat és az oktatásnak a hogyanját, hogy hol tanulsz, mit tanulsz, miért azt tanulod, mi az arányrendszer, miért fontos a perspektíva, és ez kicsit olyan is, mint egy érdekvédelmi szövetség, hogy garantálja neked egy életen át azt a jogot, hogy te már pedig akadémiát végzett, professzionális, tanult képzőművész vagy. Fú, de mocsok leszek most. Nekem volt egy egyetemi tanárom, egy fiatal hölgy egyébként, aki szerintem még nem volt egy magas létrán ezen az akadémiai objektív skálán, de nagyon kedves volt, nagyon aranyos volt, én pedig a való életből hoztam egy projektet, ez kereskedelem és marketing szak egyébként a közgázon, tehát egy egészen más dolog, de mégis van benne némi kreativitás, és én hoztam ilyen projekteket, hogy én ezt így találtam ki, ezt úgy találtam ki, és nagyon kíváncsi lennék a véleményére, mert ő oktatta a kommunikációt így mondjuk a marketingen belül, és mondta, hogy így nagyon jól néz ki minden, fogalmam sincs, mert én az egyetem óta itt oktatok. Tehát, hogy értem, amit mondasz. Ezt kimondta, az már erős. Ez komoly, igen. Ez így el tud hangozni, hogy valaki ezt így bevállalja, ez erős. Én ezt egyébként, nagyon köszönöm, Szabi, ezt a példát, én ezt nagyon sokszor, most akik volt tanáraim ezt hallgatják, majd biztos csuklanak, sokszor éreztem ezt a képzőművészeti egyetemen, hogy hát ide nem sok, vagy nem elég tudás szorul, nem az a tudás szorul, amit én várnék, mert hogy mindenki itt van, bent, nem kint a világban. Tehát, hogy nem csinálják, hanem bent megy a duma. Elemezik. És igen, és akkor megy ez az elemzés, de hát nem történik a dolog. Ami kint az utcán fantasztikus street artosok 10-20 év alatt világsztárok lesznek, lásd Banksy, és így tovább. Mondjuk nekem pont erről csak jó példáim vannak. Tehát, hogy én például tervezőgrafikát tanultam az egyetemen, nem úgy, mint doboz. Tehát, hogy én értelemben nekem, én a képzőművészetben inkább vagyok autodidakta, mint a tervezőgrafikában, mert hogy olyan értelemben nem vagyok akademikus képzőművész, hogy nem a képzőn végeztem, én design szakon, vagy tervezőgrafika szakon végeztem, és nekem például csak olyan tanáraim voltak, akik egyébként a piacon is dolgoznak. Tehát egy se volt olyan, akinek valami köze lett volna a tervezőgrafikához, és nálunk annak idején, ez még Sopronban indult, most már Győrben van, így az volt a felütés, hogy csak olyan taníthatott ott például egyetemen grafikát, meg dizájnt, aki egyébként praktizáló designer. Még szerintem ebben az etapunkban bedobhatok egyet. Mert ugye, aki rádión hallgatja, azt tudja, hogy itt ez meg van szakítva, a podcasten nem lesz, úgyhogy azok szerencsésebbek. Focis hasonlat, azt szeretjük, ez Magyarország. Ugye itt az melyik az a játék, amikor be kell dobni a kosárba a labdát? Doboz. Figyelj! Szóló Krisz Mótja, jöhetsz te is. Azért megvan, nem? Mégis csak a 10 millió futballedző országában élünk, tehát hallomásból azért megvan. De hogy nyilván a pár... Ütőkkel játsszák, nem? Vagy ez egy másik játék? Kérdezem. Hát a biliárdot is egy ideig ugye ütőkkel és golyókkal, aztán hogyha elég magasra titrálod az alkoholt a kocsmában, akkor már nem kellenek a golyók. Na, szóval a lényeg az, hogy elismeri egy fradista szurkoló azt, hogy az Újpest, ugye ez két nagyon rivális csapat, akkor segítek, aki esetleg nem tudja, az Újpest meg a Fradi, elismerje a szép gólt az Újpesttől. Tehát most mire gondolok? Hogy ezekben a művészeti körökben elismerjük-e a másként való hozzáállását, és ez egy kicsit talán csatlakozik ahhoz, hogy mondjuk a tanáraid neked mit mondtak, Doboz, vagy egyáltalán. Szóval nagyon nehezen megfogható én nekem laikusnak, hogy mi a művészet, mi a nem művészet, mi az elismerendő, mi a nem elismerendő. Talán az akadémia, mint olyan, az egy fogóckodó lehetne. Így van. Nagyon, nagyon szép, ahogy fogalmaz, lehetne. Itt van. Itt a feltételes módon van a hangsúly, ezzel mondtad ki a lényeget, hogy nem. Alapvetően inkább nem, mint igen. Nem ismeri el a Újpestes, a fradistának a gólyát és fordítva, tehát, hogy nagyon sokszor nem ismeri el például egy igazi hiperrealista festő, a teljesen vad, absztrakt, vagy a street artos, vagy a nem tudom, vagy a legkeményebb, logikus társadalmi témákkal foglalkozó koncept artist nem ismeri el a képregény rajzolónak a munkáját, és így tovább. Tehát, hogy milliónyi sziget van,
tök jó lenne, ha így lenne, hogy lennének ilyen elismerések, de igazából pont emiatt van Újpest és Fradi, hogy azon belül adják meg az igazi, releváns elismerést egymásnak, és ezzel már kicsit egy következő témánkba is így bele nyúltam, ez az elismerésnek a kérdés, hogy honnan várod az elismerést? Tehát egy akadémiától várod az elismerést? Egy tanártól, egy felszentelt tanártól, vagy egy diplomás tanártól várod az elismerést? A barátodtól várod az elismerést? Egy galériától, egy kurátortól, egy művészettörténésztől, egy újságírótól? Hát honnan? Egyébként nekem ebből csak vitás beszélgetéseim voltak ilyen leborozott parkettákon, hogy gyakorlatilag a művészek egymást se feltétlenül ismerik el. Tehát nekem volt olyan beszélgetésem képzőművésszel, aki a másik képzőművészről, aki szintén tanult, tehát szintén az akadémiának a rendszerében benne volt, nagyon lekicsinlő módon beszélt, hogy hát az nem művészet. És akkor elég hamar eljutottunk addig, hogy hát azért nem, mert az én művészettörténész barátaim szerint nem az. És akkor okay. De nem az igazi művész, aki még saját munkáját sem ismeri el? Fú... Mert hogyha elismerem a sajátot, én olyan jó rádiós vagyok, ezt nem tudjátok elképzelni. Jó, mondjuk halljátok, szóval van csak kritikai tudod, lehetőség. Ez azért nagyon nehéz, meg azért ilyen kinkeserves, mert ez olyan, mintha nekem mutatnád, hogy fogtál egy 30 kilós pontyot, és akkor én azt mondom, de hát ez nem hal. De miért nem? Mert nem keszeg, vagy nem tudom, nem süllő, vagy szóval, hogy azért ez így nehéz, tehát hogy jó lenne, hogy néha nem könnyű. Én nagyon korán keltem ma, de ugye még itt, tehát ma is még az egy hal. Tehát a ponty az hal csak így. Attól függ. Eleve, kifogod afrikai harcsa, akkor ez nem dunai, nem folyam. Kifogod a pontyot, 30 kilós itt, na, nézzétek, srácok, és azt mondjuk, hát ne haragudj, te elmentél horgászni, te érzed, hogy ez mennyire emberi, szóval, meg várjál izével, hogy radaroztál-e, mert azt ugye nem szabad. Tehát, hogy értem. Akkor mit tudom én. És nyilván most nem a horgászokat bántjuk, hanem próbáljátok át. Analógia, igen. Ja, hát igen, ezek érdekes kérdések. Vagy amit illegálba fogtál ki halat, az hal-e akkor? Hát az oké-e? Nem volt engedélyed. Megetted utána? De egyébként utána mehetek a halásztér felé, hogy készítetted. Vagy Afrikában a kisfiú, ami pörög az Insta, hogy kézzel fogja ki a halat. Akkor az most mi? És talán a legeslegfontosabb, hogy azt a halat, amit kifogtál, azt mennyire adtad el a piacon? Igen. Meg tudod-e pucolni? Igen. Egyébként meg tudod-e pucolni? Meg lehet-e pucolni? Meg lehet-e Szabad-e? Szabad. Hát ilyen a képzőművészet gyakorlatilag. Tehát ezzel most így a horgászat példáink keresztül szerintem többet mondtunk el a művészetről, mint bármilyen más, mint a saját ilyen szakzsargonjával. Hát azért talán, mert hogy emberek végzik hát azt hiszem, hogy mindannyiunk számára nagyon gyönyörködtető művészeti ágat, és ezért, mivel minden ember máshogy gondolhatja, és máshogy csinálhatja, hát egy teljes dzsungel. És most gondold meg, hogy ebbe bele van dobva ez a kérdés, és akkor tulajdonképpen az a horgász, aki tanult horgászni, az horgászabb be, mint az, aki nem tanult horgászni. Mint a kézzel halat kifogó kisfiú Afrikában. Hát biztos, hogy vannak mértékegységek, amivel mérhető. A halász-vadász, horgász kérdés. És egyébként van a művésznek is mértékegysége. Például az, hogy mennyire drága az ő kép. Az egy mértékegység. Ez mérték szerinted egyébként? Hát nem biztos, hogy mérték, de mértékegység. Tehát, hogy bizonyos közegekben elismert csak hogy és összehasonlítható. Hogy valós-e? Metrikussá teszi egyébként. Tehát az eladás annyiban oké, hogy metrikussá tesz egyébként ilyen eléggé bizonytalan dolgot, de ez a metrika is elég bizonytalan. Valóban. Csak hogy az egyetem, az tulajdonképpen a horgásztó, ahol már telepítve vannak a halak. Igazából itt ez a probléma. Tehát, hogy az nem a valóság, az nem a folyam, az nem a Duna, az nem az Adria, hanem az csak ott telepített halak vannak. Ez tök oké, tehát lehet, hogy horgászol, lehet, hogy jó vagy, de oda nem te telepítetted azokat a halakat. Te tudod, hogy fogsz fogni. 100%. Az, hogy kicsit vagy nagyot, az még másik kérdés, de biztos, hogy sikered lesz. Tehát ez egy laboratórium. Hát igen, csak megint teljesen máshogy állnak hozzá bizonyos horgászok ehhez a kérdéshez, mert valaki azt mondja, hogy hát nekem az a lényeg, hogy kész legyen, hogy jó legyen, hogy élvezzem, hogy látszódjon. Valaki meg azt mondja, hogy én meg dolgozni akarok vele, aztán majd meglátjuk, hogy fogok-e valamit, nem? Hát meg, hogy edzeni, tehát hogy nem akarsz könnyítést. Tehát ez szerintem még egy fontos kérdés, hogy könnyebbség az egyetem, vagy pont, hogy azon edződsz meg, ha elhagyod. Tehát nekem van ilyen ismerősöm, aki így elmondta a képzőn a tanárjának, hogy hát igen, ő tényleg most már nagyon le van fáradva, szeretne befutni, szeretne sikeres lenni, szeretne eredményeket elérni, szeretne képeladást elérni, és akkor így elgondolkodott a tanár, és mondta, hogy hát figyelj, hagyd itt a képzőt.
És ott hagyta, és befutott. Ez történt? Ez konkrétan ez történt. Konkrétan. Direkt nem mondok neveket, majd műsoron kívül. Na most azt mondtátok nekem itt a szünetben, hogy nem minden művész szereti az összes többi művészt, és ez az egész, hogy ki hol tanult és mit, konfliktusokat okozhat a művészvilágban. Hát nem is tudom, hogy mi lehet így. Mónika Show a szövegbuborékban. Meséljetek erről. Kriszbó? Igen, legyen ez. Jó. Hát itt felütésnek. Nem, hát ugye az van, hogy mint oly sok minden másban, a művészetben is iskolák vannak. Különböző típusú gondolkodásmódok arról, hogy mit tartunk jónak, és mit nem tartunk annyira jónak. És hogy igazából eleve már ez meghatároz egy tengelyt. Tehát, hogy valamilyen típusú alkotói attitűd, az, ahogy én képzőművészként vagy alkotóként dolgozom, az szembe megy azzal a másik fajta alkotói attitűddel, ahogy a másik művész dolgozik. Tehát ez igen. Már helyből egy dolog, ami éket ver mondjuk ebbe a szép szakmába. A másik, hogy kit melyik házi buliba hívtak, vagy nem hívtak meg. Tehát, hogy akármennyire is ez ilyen profánul hangzik, meg egyáltalán, de hogy annak igenis van jelentősége, hogy melyik házi buliban voltál ott, kivel rúgtál be, kivel nem rúgtál be. Ha már elmentél a buliba, akkor ki kellett vinni a buliból. Ha már ott voltál, rámásztál a másik barátnőjére. Ha már rámásztál, hazavitted-e. Mit ittál, mennyit ittál, mit ittál, mennyit ittál, miből. Kit szittál le, aki egy másik házi buliban volt, meg egyáltalán. Tehát lehet azért. És akkor igazából az a vicces, hogy persze vannak szakmai tengelyek, meg vannak ilyen nagyon szilárd ilyen szakmai álláspontok, de igenis befolyásolja az, hogy sajnos igenis befolyásolja az, hogy milyen személyes élmények, személyes tapasztalatok, kinek milyen élményei voltak egyáltalán. Tehát nem nagyon nehéz leválasztani az alkotótevékenységet az ilyen teljesen béna, profán személyes ügyekről. Hát neutrálisabban kifejezve, sokan vagyunk tehetségesek, sok az eszkimó, kevés a fóka, ahogy Madács Imre mondta volt, és hogy van kiből válogatni, tehát be lehet egy kicsit vinni, vagy hát van, akik úgy érzik, hogy belevihetik ebbe kicsit az érzelmeket, hogy kivel vagyok jóban, és inkább választok valakit magam mellé, ha egy egyetemet, vagy iskolát, vagy szervezetet, vagy egyesületet, vagy csapatot akarok alapítani, választok egy barátot, vagy akivel nyilván szimpatizálok, mint egy vadidegent. Tehát ilyen szempontból ez más, mint a foci, ahol tényleg vannak exakt pontok, konkrétan, objektíven elfogadható. Gól volt, vagy nem volt gól? Hát itt nem nagyon van ilyen, mert bármit nevezhetünk gólnak. Tehát festettél egy gyerekrajzot, nem tudom, kisgyereket fest egy gyerekrajzot, te jónak ítéled meg, akkor az egy gól. Ha te, mint szülő úgy ítéled meg, hogy neki már pedig ezután ő kivételesen tehetséges és művészeti iskolába kell menni, akkor meg vagyunk. Akkor te megpecséltetted az ő jövőjét. Szeretem ezt a házi bulis hasonlatot, úgyhogy egy gurítanám tovább egy picikét. Én nem is olyan régen beszélgettem egy producerrel. Itt a Mix Factor stúdió producerével, Viga Arnival, aki konkrétan kijelentette azt, hogy a zenei életben minden az, hogy ezekben a házi bulikban értsd jól, tehát nem egy házi buliban, hanem az analógiájában, tehát abban a tállevesben, amiben minden producer és zenész leledzik, ki kit ismer, kivel csacsogott sokat egy bólé mellett a házi buliban. Na most a kérdés az, hogy mondjuk a művészeti élet, vagy képzőművészetekre fordítom ezt, képzőművészekre fordítom ezt rá, ezt a házi bulis hasonlatot, akkor nem az van, hogy akit minden házi buliba meghívtak, mert a legnagyobb arc volt, meg nagyon-nagyon jól beszélgetett és bólézgatott, az egyébként egy networker, nem pedig egy képzőművész, és lehet, hogy ő sikeresebbé válik. Ez egy nagyon erős dolog, nem is tudnék vele jobban egyetérteni. Tehát, hogy De talán azt kijelenthetjük, de majd ti jobban mondjátok, vagy jobban tudjátok, hogy egyébként egy jó networker még lehet jó. Nem Szóval definiáld ezt a kifejezést, mert nem biztos, hogy ezt mindenki érti. Például én nem vagyok biztos benne, hogy mire gondolsz. Hogy ezek akik szeretnek csacsogni, szeretnek small talkolni ezeket tehát jóban van, nagyon könnyen szocializálódik, nagyon könnyen mindenkivel megtalálja a közös hangot, és hát hogyha valaki eszedbe jut egy munkára, vagy egy hivatkozási pontra, nyilván azok jutnak eszedbe, akik pozitív gondolatisága vannak a fejedben, nem az, aki ült a sarokban végig, és olyan depressziósan. Na ez voltam én a házi bulikban. Ezért nem hívtak engem soha a házi bulikba egyébként. Okkal.
Ez azért izgalmas, amit mondasz, mert az Andy Warholról vannak olyan megemlékezések, hogy ment a házi buli, mindenki iszonyú jól érezte magát, és ő néma csöndben ült egy fotelben végig, és csak így nézett maga elé. De ő szervezte a házi bulit. Ez igaz. Tehát, hogy ő egy giga networker volt, ugyanakkor egy ilyen nagyon furcsa, ilyen autisztikus, androgyn, ilyen aszexuális, ilyen megfoghatatlan, hogy az se volt egyértelmű, hogy most fiú, vagy lány, vagy most van-e haja, vagy paróka, vagy nem tudom. Tehát, hogy ilyen nagyon, nagyon érdekes, szintén albinószerű, tehát nagyon furcsa, kicsit ilyen ufószerű jelenség. Ha már nevesítettetek, vagy nevesítettél doboz, akkor itt egy elefántot érzek a porcelánboltban, Andy Warhol. Róla mi a vélemény? Ja, őróla beszéltem. Őról mi a véleményetek? Egyszer egy szentendrei művésszel beszélgettem arról, hogy mi adja meg egy munkának az értékét, hogy mitől válik értékessé egy munka, és azt mondta, hogy nagyon szórakoztató, hogy mi itt Európában még mindig azon vergődünk, hogy az a munka az mennyire egyedi, mennyire különleges, mennyire hordozza magának pillanatnak a nyomát, miközben New Yorkban már a 70-es évek óta tudják, hogy a munka értékét az adja meg, hogy hány kiló. És akkor kiló. Mert hogy Andy Warhol le tud rakni 50 kilónyi szita nyomatot az asztalra. Ez határozza meg az ő munkáinak az értékét. Na most én nagyon bírom egyébként, amit csinál. Nagyon érdekes az, hogy csinált, hogy hogyan emeli át, én nekem külön egyébként van egy ilyen kis berakott kis hely a szívemben az Andy Warholnak, mert hogy bemutatja a képzőművészeknek a tervező grafikát. Tehát bemutatja nekik Igen. azt, hogy nézzétek, srácok, itt egyébként ezzel az egész vergődéssel párhuzamosan történik egy másik típusú alkotás, egy másik típusú képalkotás, ami a grafika, ami a design, ami a tervezés, ami a pop, meg egyáltalán, és ez is értékes. Ez is értelmezhető úgy, mint művészet, ez is beemelhető ebbe a mezőbe, ennek is van értelme, nem csak az olajvászon, hanem a szitanyomás, hogy foglalkozzunk a konzervdobozok. Szóval elindul egy ilyen gondolkodásmód, és nekem, mint grafikusnak például, mint tervezőgrafikusnak, Andy Warhol egy ilyen nagyon jó élmény, egy ilyen nagyon fontos pont, mert hivatkozássá válik. Hogy azt tudom mondani, hogy figyelj, miért ne lehetne a sokszorosítás, meg az összes ilyen tervezőgrafikai eszköz része a művészeti kánonnak? Azért nagyon fontos az Andy Warhol, mert ez az egész pop art dolog, meg ez a talált mű, kisajátítás, ez a appropriation, a ready-made, a talált tárgy, ez valahol az Andy Warholnál válik nagykorúvá. Tehát őrá sok mindent lehet mondani, de azt, hogy ilyen ügyefogyott, gügye, gyagya, nem tudom milyen volt, azt nem nagyon. Tehát ez a mondás is tőle származik, hogy a legnagyobb művészet az az üzlet, hogyha kötsz egy jó üzletet. És hogy ő ezt be is bizonyította, hogy ő erre képes. Tehát őt nagyon izgalmas, hogy amikor van ez a Picasso-zás például a filmben, hogy meglát valaki ecsetet a kezemben, és akkor így próbál gúnyolódni, hogy na mi van Picasso. Érdekes, hogy nem szoktak ugyanígy Andy Warholozni. Mert hogy nem nagyon tud, holott a Picasso is elég jó üzletember volt, tehát nála is ez rezeg a léc, hogy lesz ebből gúnyolódás, inkább dicséret, de az Andy Warholnál meg aztán végképp, hogy ő egy nagyon-nagyon komoly üzletember volt. Miközben egyébként nagyon sok művészre hatott, meg nagyon formálta a művészetet. Hát meg fontos. Meg annyi, szóval, hogy olyan mennyiségű, ilyen nagyon technikai tudás kell ahhoz, hogy te Igen. jól meg tud csinálni egy szitanyomatot. Te jól le tud képezni azt a konzervdobozt. Tehát, hogy szokás ilyen viccesen mondani, hogy hát igen, megevett egy hamburgert a videóban, meg nem tudom, elképesztő mennyiségű technikai tudás, háttér, tényleg ilyen nagyon gyakorlati dolgok kellenek ahhoz, hogy te tudjál olyan típusú műveket előállítani, mint amiket Warhol. Arról nem beszélve, hogy körülötte volt egy egész gyár, ugye szó szerint neki gyárnak hívták a műtermét, ahol be tudott menni bárki gyakorlatilag, ott voltak ezek a bizonyos házi bulik. Tehát ő megtehette, hogy a sarokban ül, és ilyen kis bénácska, mert az egész dolog, ami az épület, ami ott volt, az övé volt. Igen, ez a másik mondása Andy Warholnak, amit nagyon szeretek, hogy robot akarok lenni, robottá akarok válni, és ez sokunknak, vagy nagyon sok képzőművésznek ez egy álma, hogy bár csak fölkelnék frissen hajnali 4-kor, és csak nyomnám, és csinálnám, és nem lennének semmi érzelmek, meg lelkiismert furdalás, meg jaj, fáradt vagyok, éhes vagyok, kávét akarok, nem. Egyszerűen egy gyár vagy, egy robot vagy, és csak csinálod, és kész, és jön a siker. Üdvözöllek az életemben. Nagyon jó. És itt is a jelige, ezzel akartam folytatni. Hogy ti már sikeresek vagytok. Hát attól függ. Hát igen, erről is beszélgettünk, hogy
a autodidakta és az úgymond tanult, vagy nem autodidakta művésznek mi a siker, mik a sikerek, és akkor ezt ugye nagyon sokféleképp nézhetjük ezt a skálát, vagy parabolát, hogy indíthatjuk ezt egy ilyen szép, belső, meleg, lelki kis gombócból, hogy ami a saját ilyen szubjektív sikerélményem, hogy jól érezzem magam a bőrömbe, jó otthon alkotni, meleg van, nem tudom, megy a illatgyertya, vagy nem tudom, és akkor ez is egy siker, és akkor ez sok mindenen keresztül elmegy addig, hogy konkrétan én milyen díjakat kapok kitől, és milyen nemzetközi elismerések, és kiállítások, és eladások vannak. És akkor ez tök jó, amit mondott az előbb a Kriszból, hogy ez a hány kiló a műtárgy együttes, mekkora a kép, mekkora a szobor, hol van kiállítva. Tehát, hogy van rengeteg ilyen racionális tényező, amivel mérhetem az én sikeremet, és van rengeteg szubjektív tényező, amivel meg viszont kicsit olyan, hogy hát nem nagyon vita kérdés, mert azt én érzem, hogy mi jó, függetlenül attól, hogy most engem jónak tartanak, vagy nem. Rengeteg olyan képzőművész él ma is, és volt a művészet történetben, akit alig ismernek, alig kapott elismerést, nyomorgott egész életében, holott tudjuk, hogy elképesztően fontos, nagyon nagy hatású, zseniális, kiemelkedő művész. Hát igen, csak neki az a siker már tök mindegy. Így van. Tehát, hogy ez egy érdekes kérdés egyébként, és ez mindig így visszaszokott térni köztünk a dobozzal, hogy tök jó, hogy a halálom után majd, nem tudom, tesztek egy márványtáblát, hogy itt, nem tudom, aludt Kriszbó, de hogy én azzal nagyon sokra nem fogok menni hatlábmélyen. Tehát, hogy én például sokkal jobban szeretem azokat a sikereket, amiket itt ebben az életben, ebben a néhány évben, ameddig ezen a bolygón vagyok, át tudok élni, amik nem biztos egyébként, hogy ilyen egyezményes sikerek. Tehát, hogy persze mondjuk örültem nagyon a Barcsay díjnak, meg örülök nagyon, hogy nyerek egy pályázaton. Gratulálok. De hogy... Nagyon szépen köszönöm. Szóval, de hogy az is inkább személyes dolog, mert hogy nekünk családi kötődésünk van ehhez a díjhoz. Nyilván, ez egy fantasztikus dolog. Hát igen, csak azt akarom ezzel mondani, hogy nekem a szakmai elismerés mellett legalább annyira fontos volt az, hogy ezekre a díjátadókra anyukámmal 5 éves korom óta járunk, tehát nekem van valami viszonyom ezzel a díjjal. Vagy nem tudom, tehát ilyen értelemben nekem sokkal nagyobb siker az, hogy nem tudom, a barátnőmmel harmonikus kapcsolatban élek. Ez nem egy szakmai siker, de mégis van köze a szakmához, mert hogy ja. Ez kicsit olyan, hogy tök szuper a Gellért Tirnacs Tamás szobor, de hogy tök jó lett volna, hogyha mondjuk egész életében nem egy panelházban kell élnie 25 vagy 20 négyzetméteren, és mellette még rajztanárnak lennie, meg a Bárka társulatában színészkednie. Dolog, meg még... hogy ez miért van, és ez visszatérő a művészetekkel kapcsolatban, legalábbis Magyarországon. A magyarok között biztosan. Azt de nem csak itt egyébként. Köszönöm, hogy mondod, hogy Magyarország. És nem nekem kell. Nem csak egyébként, tehát, hogy ez valahol én úgy látom, hogy ez egy ilyen világügy, amióta ez... Itt azért különösen van ez, hogy de hát ezt te is hányszor hallottad, hogy de hát te amúgy is rajzolsz. Hát te ingyen is meg tudod csinálni. Hát amúgy úgy is szereted. Kriszból csinálni ingyen. Figyelj. Konkrétan Scotty Young az világ egyik legnagyobb képregényművésze, elképesztő, tehát milliós követőtábor, Marvelnek dolgozik, stb. Tehát tényleg egy nagy művész. Ki van írva a weboldalára, így mire figyelj oda, mint feltörekvő comic book artist, hogy azt mondja, még a mai napig kapok megkeresést azzal, hogy neked ez egy jó lehetőség lesz, ha ezt megcsinálod ingyen. A világ legnagyobb művészeinek egyike, és hogy ennyi, tehát tök mindegy. Itt tér vissza megint ez az autodidakta árnyék, vagy ennek az árnya ennek a dolognak, hogy van egy ilyen hiedelem, hogy te ezt csak így élvezed, és te csak úgy valahonnan van pénzed, vagy nem tudom, nem gondolunk bele, és hogy csak így, te simán megcsinálod ingyen. Amíg nagyon-nagyon érdekes, ha én mondjuk ezt mondanám a spárban a kasszásnak, hogy hát add már oda ingyen, te úgyis élvezed, hát itt vagy, te ilyen, nem tudom, ilyen enjoy kasszás vagy. Egyébként is megsütötted azt a kenyeret, hát most igen, amúgy is ott van. Te élvezed, hogy itt vagy, számolgatsz, add oda ingyen. Persze. Egyébként pont most voltam a múlt héten este, 8 körül zár az egyik pékség, itt a Püspökmajoron, és rengeteg megmagyart kenyerük volt, meg ilyesmik, és így őszintén kérdezem, hogy ezzel mit csináltok? És nagyon jó volt hallani, nem reklám, nem fogom mondani, hogy melyik, de hogy mondták, hogy ez hajléktalanok elviszik. Igen, vágom a pékséget, ez nagyon szép gesztus egyébként. Jó fejek, ja. Jó, hát még van egy kis időnk, meg én, hát majd lehet, hogy kísérleti jelleggel, lehet, hogy még maradunk egy kicsit. Jó. Így adáson kívül, és majd podcastben meg lehet hallgatni a folytatást. De azért egy kicsit olyan, hogy is mondjam, keretes szerkezete legyen ennek a videós podcastnek is, meg a beszélgetésnek, mint olyannak, és itt a rádió műsornak is. Azért azt is nagyon sokszor látjuk, hogy oké,
sikeres egy ember, de ő is mégiscsak egy ember. Aki ránéz messziről, az sokszor ilyen idolokként tekint rá, és nem jut eszébe, hogy ő is aztán felkel, eszik, alszik, oda is elmegy, ahova a királyok is egyedül járnak, tehát hogy egy teljesen húsvés ember, és neki is ideje van. És hogyha valaki sikeres, akkor azt is jelenti, hogy iszonyat sok a teendője, nem? Igen. Ebbe beleállhatok ebbe a dologba? Ajja. Nekem például ez egy ilyen brutális meló volt, hogy valamilyen módon elég sok helyen vagyok, mindig kiállítok, dolgozom, egyik projekt, másik projekt, művészet, stb. Tehát iszonyat sok mindent csinálok, ami kívülről tényleg úgy néz ki, hogy wow, a Chris Bownak ez így tökre megy, meg ez így bejött az élet. Azt senki nem látja, hogy mondjuk utána otthon, amikor hazaesek, fél egykor éjszaka fáradtan, akkor ott áll a barátnőm, és azt mondja, hogy megint elment egy nap, anélkül, hogy tudtunk volna találkozni. Már megint elment egy nap úgy, hogy csak az volt, hogy festettél, vagy rajzoltál, vagy podcastot csináltál, vagy nem tudom, mit csináltál. Tehát, hogy ez rohadt nehéz, és hogy ez a balansz, ezt kitalálni, hogy igazából picit ez olyan, hogy ez a nagy idézőjelben sikeresség, ez elkezdi felzabálni az embernek egyébként az életét, ami miatt elkezdett foglalkozni ezzel az egésszel. És hogy szerintem nekem például a siker az, és akkor érzem magam sikeresnek, amikor ez a két dolog valamilyen módon nem kioltja egymást. Tehát van időm elmenni kirándulni, van időm arra, hogy minőségi időt töltsek a párommal, van időm arra, hogy foglalkozzak a családommal, a barátaimmal, azokkal a dolgokkal, amik egyébként tényleg fontosak az életben, és mellesleg összejönnek a kiállítások, a projektek, nem tudom. De szerintem ez már irigylésre méltó valamilyen szinten, vagy akkor úgy mondom, hogy számomra, jó, amiről hát most beszélsz, ez már egy... Paulo Coelho szintre, hogy de valóban van ebben. De hogy sokan erre vágynak már, tehát hogy már ezen gondolkozhassanak, és nem azon, hogy sikeres legyek, ami jelentett bármit, hanem hogy idáig eljutni, hogy már van valami, ahonnan ő már újra azon gondolkodik, hogy a nyugalom és a munka aránya. Hát igen, a kérdés az, és akkor ez talán itt a keretes szerkezet lényege, hogy van ennek bármilyen köze, mondjuk a sikernek, vagy a sikereknek több számban, hogy ezt tanultuk, vagy csak összeszedtük magunktól. Tudunk vonni egy végszót ebben, vagy ez... Meg kéne nézni egy ilyen adatot. Egy statisztikát? Ki érzi magának sikeresnek? Nem, hanem hogy azt megvizsgálni, hogy mondjuk a művészeti életben hány darab olyan művész van, aki végzett tanulmányokat, és aztán ért el mondjuk metrizálható sikereket, és hány olyan, aki meg tanulás nélkül. Nézegettem angol Wikipédia szócikket tegnap, de full káosz, tehát hogy most a Le Corbusier pont autodidakta volt. Komolyan? De igen, nagyon sokan meg nem, akik mégis jó. Tehát, hogy nem nagyon lehet ebben a dzsungelben tisztást kivágni. Minden esetre azt talán kijelenthetjük, hogyha megengeditek, hogy semmiképpen nem beszélünk akadémiák ellen, mert aki arra vágyik, az próbálja ki. Így van. Aki pedig nem találja meg a helyét, az se érezze magát rosszul. Így van. Ez jó végszó? Meg akadémián is azért az van, hogy mindentől függ. Tehát, hogy adott évfolyam, adott tanár, adott osztály, kinek milyen a vérmérséklete, hova megy Erasmusra. Vagy hogy befejezed el. Tehát az is lejárható út, és rengeteg olyan művész, hogy elkezdi a sulit, tanul 2 évig, de ott hagyja, és soha nem fejezi be. Tehát pont annyit kap, amivel már el tud indulni, és valami fajta koordinátát azért magával visz, de nem teszik tönkre azt a lelkesedést, amivel elkezdte. Jó, hát mi biztos, hogy most itt a rádióban ezt így fejezzük be, de akkor legyen az, hogy folytatjuk egy másik platformon, ti pedig, hát hogy is mondjam, hallgassátok továbbra is a 91.6-ot és a Rádió Szentendrét, ez itt a szövegdoboz, a túrót már megint, a szöveg buborék volt, szárnyas dobozzal és Chris Bowval. Köszi, hogy voltatok, lettetek, és hát akkor 2 hét múlva folytatjuk. Így van. Kellemes napot mindenkinek. Szép napot nektek.